buszok és vonatok keresztezik utam. Minden fordulóban új történet van. Falls of Zodiac. Na, szavaztok! Hát az elmúlt napokban ismételten megtörtént az, ami 2200 feliratkozós csatornámmal is megtörtént. Ismételten betalált a drágalátos GF, és az összes metines tartalmamat, tehát nem konkrétan a metint, hanem az MV2 Online régi videóimat copyrightozta, így kaptam 2 sztrájkot. És egy darabig nem is foglalkoztam vele, mondom, majd letelik ez a 90 nap, de nem, konkrétan nem az a dolog ebben, hogy én most ezt megvárom, hanem ugye elkezdtem, letöröltem az összes metines tartalmat a csatornámról, mert nem csak az volt, mert ugye a partnerségből adódóan a Magic to Master, vagy melyik is fent volt, és azok is privát jellegű videók lettek volna inkább, de nem, inkább kitöröltem az összeset, tehát az összes PvP2-t meg hasonlót. Amúgy ezt a videót azért csinálom, mert ugye Réti Gergő írta, hogy mi az a Metin. Hát a Metin az egy ilyen MMORPG játék volt, és mi nagyon sokat játszottunk, több mint 10 évet metineztünk egy huzamba, és ebből a 10 évből elég sokat videóztunk is róla, és elég jó metines társaság alakult ki, a videósok is jól összegyűltek, meg hasonló, és ugyebár egyszer csak jöttek ezek a jelentések, meg a következő tartalom megvonások, tehát kaptuk érte a sztrájkokat rendesen, és ugye a videós kollégák közül Nemeziszer volt az első a magyarok közül, akit kitörölt a szó nélkül, tehát minden figyelmeztetés nélkül kitörölte a csatornáját a GF, és utána megjöttek sorba Mr. Dark Grim, most Szigbalcon. Őróla nem tudok most jelen pillanatban semmit, mert ő is inkább a MV2 Online-nal foglalkozik. Tegnap néztem, Beszkónak is a MV2 Online-os csatornáját törölte ismételten a GF, tehát ő is 7000 feliratkozóval rendelkezett a nagy csatornáján, mikor kitörölték. Erre elkezdett 3 csatornát, most jól jár, mert visszakapta a régi csatornáról azokat a videókat, amiket most töltöget fel a csatornájára, és ugye nem csak az, hogy Beszkó, hanem elég sokan jártak még szarul, én is, mert ugye 2200 feliratkozós csatorna, én meg se próbálom a régi videókat vissza, mert amit szerettem volna a régi csatornáról, én ezeket lementegettem, és megtaláljátok a korábbi videók között. Onnan látszódik a minőség is, hogy honnan hova javult föl. És ugye most, ahogy betalált megint a Gameforge, ugye elkezdtem letörölni az összes metines videót, játszani sem játszok már a csatornán, csak ezek a közlekedés meg vlogok mennek. Hát azon tűnődtem, hogy nem vesztek vele semmit se, csak nyerhetek, és nyertem is rajta, hogy felvettem a kapcsolatot azzal a követelés rendezővel, aki fogta, és hát aki követelte a jogokat, aki a copyright strike-ot adta. Felvettem vele a kapcsolatot. Szerencsémre volt ilyen magyar support, vagy angolról lefordított support, nem tudom kicsoda, és hát ők azt mondták, hogy jó, rendben van, ha letörölted a videókat a csatornádról, akkor küldjél egy képernyőképet a sztrájkoidról, és ahogy ezeket a sztrájkokat ők fogták, és rámentek a YouTube-ra, megkérték a YouTube-ot, hogy vonja vissza a copyright strike-ot. Hát na, én vártam egy napot vele, még akkor semmi nem volt, és akkor jött a következő üzenet. Megjött a következő üzenetben az, hogy ellenőrizzem le, hogy a csatornáról a copyright claim-öket azt levette a YouTube, mert ők már korábban
beadták a YouTube-nak, hogy ők vissza akarják vonni ezeket a követelési kérelmeket, ami tök jól hangzott, mert akkor még nem néztem aznap a csatornán, és másnap reggelre tényleg eltűntek ezek a copyright sztrájkok, tehát mind a kettőt törölték, és ezúton is köszönöm szépen, mert nagy segítség, mert tényleg 2022-23-ban játszottam utoljára Metinnel, azóta 2024-et úgy töltöttem, hogy nem. Itt nagyon szar lett volna már most egy 8000 feliratkozó csatornát elveszíteni, azért, mert régi visszamenőleges sztrájkokat ad a Gameforge. Így erre a csatornára soha büdös életbe, tehát lássátok, hogy tényleg nem lesz Metin tartalom, és valószínűleg semmiféle játék tartalom sem. Még csak kísérleti stádiumos videókat sem fogok tesztelni a csatornán, mert nem akarok még ilyen banhammereket kapni akármelyik játékgyártótól. Ezzel véglegesen véget ért az életem Metines pályafutása. Amúgy nem is nagyon hiányzik, egyrészt jobb játékokkal játszok a szabadidőmben, másrésztről nem vagyok köteles szerintem avval foglalkozni, hogy most gameplay. Jó, sokan szeretik a gameplay tartalmakat, de ahogy az előző csatornának a legvégétől mondtam, nem vagyok teljes mértékben megelégedve a Metinnel. Olyan szinten, hogy nagyon sokban változott, főleg rosszban, legtöbbet pénzéhes lett, és ezért sem szeretnék vele többet úgy foglalkozni. Úgyhogy a korszakom lezárult, Metin és a GF szakításából jól jöttem ki. Nincs egy darab Metines videóm sem most már, de még Metinnel kapcsolatos sem, csak azokat hagytam fent, amiben nincsen benne maga a játék, hanem ezek a GF-ről alkotott vélemények, de ezeket sem kell nagyon már foglalkozni vele, mert ugye lezárultunk ilyen szempontból. Szépen ért véget, megértették a kérelmemet, visszavonták a követelést, történet lezárva. Ennyit erről. Sziasztok!